mindenki, Domiószok, és ebben a videóban bedvájszozni fogunk, és itt van velem Szó Ádám! Hellóztok! Igen, a Bedwarsból is fogunk elkezdeni egy sorozatot, mint a Skywarsból. Csak ebből lehetséges, hogy pindurkát több, vagy pindurkát kevesebb lesz. Nem tudjuk. Pindurkát több. Pindurkát több. Ugye, hát igen. Monsieur, Mademoiselle! Van itt is vándorboltos. Miért? Nincs is. Tudtam amúgy. Bevéded az ágyat? Nem. Én is nem. Akkor nem lesz elvédésünk. Mi? Nincs, nem lesz bevédve az ágyunk. És ennyi baj legyen. Ugye? Emberek! Az előző videót a Skywars-os most töltöttem fel nem régen, és már egy jó páran megnézték, szóval nagyon szépen köszönjük, Ádám nevében is nagyon szépen köszönjük. Hogy? Hogy már elég sokan megnézték a Skywars videót. Ja, igen. És 1 óráig tettem fel, sőt még elken is. Te építel középe? Igen, Az a Zanett meg itt is élne. tudom, látom, hogy Sverker. igen, Ah. Ádám, köszönjük. Jó. Van itt is vándorboltos, vándár. Mi? Hol voltam ugye vándorboltos? Itt volt még ezen a helyen. Ja, pont tényleg hát itt. Akkor minden szigetre azért csinálnak ilyet. És együtt velem mindenki áll. Need, Sprow. Itt tovább nem mondom, mert hát azért van benne egy kísértő szó, ugye, és majdnem leestem vérbe. De mondjuk esettem volna, mi van nálam, 6 darab arra, meg 10 darab lock. Én betámadom a sárgákat. Milyen kemény már. Ütnek rajta, ez meghal. Mi? Gyere már, inkább fedezni. Vagyis hát hozzá a blokkot. Nem tudok. Mert nincs. De egy izé. Majd akkor én hozok magamnak, jó? Jó. Felelmegyezték. Yeah. I need this bro, this bitch is low. Ez meg mióta megy a játék, még nem hajt mást. Csak Skype. Hát igen, de minket nem érdekel, mert mi vagyunk a prók. Ő pedig a... Hát mindenki elesít tőlem magát, lesz valamelyik kis Skype. Az kidobja a vasat. És ő is veszi fel. Elbeszél csúnyán emberek, mert megtehetném, de nem akarok. Kikapni a YouTube-tól. Nem akarok kikapni a YouTube-tól. És együtt vele mindenki YouTuber. YouTuber.com YouTube.com. YouTube.com. Ugye ebben a videóban megmutatom, hogy milyen lett az intro. Nem mutatom meg, csak azért, hogy direkt titok legyen. Meglátjátok a videónak az elején. Hát igen. Tényleg azt el is felejtettem mondani, hogy már kész van, nekem is, meg Bálinnak is. Ugye én csináltam egy különt, ami csak azzal ki, hogy Domi, mert én Domi vagyok, és ebből gondolhatjátok, hogy mi a nevem. Aki nem tudja, az meg most elmondom neki, csak ilyen, csak neki titokban, hogy Dominikok. De Domi. Ugye Skywarsba én haltam meg másodjára, Bálint halt meg a leghamarabb. Én meg bosszút álltam értetek. Igen, és Ádám is meghalt. Szóval nem állt bosszút értünk, csak haludzik. De bosszút álltam. Te is meghaltál, tudjuk. Nem is haltam meg. De te Csak mondtad. együtt ütöttünk és leestünk. Süsüség. Hát ilyen nem volt. De Hol álmodtad? én szaladtam hozzájuk. Ő megütött, én meg... Vagy ő belém lőtt az íjjal, én meg megütöttem, és mindketten leestünk. És akkor egyikünk sem... mi az? Bosszút.
egyikünk se állt basszus senkiért. De mert lelöktem a saját életem árán. Akkor te nyertél volna. Csak tudjátok, nézzük, az a baj ezzel az egész Skywars-zal, hogy ha lelököl valakit, akkor... Hát az... Vége van, vége van az életednek akkor. Igen. Úgy sakter kb. Ott meg egy kék! Kell az aranyat, te szarházi! Elnézést, hogy nem beszélés így, csak hát nagyon indulatos vagyok mostanság. Megbocsátotok nekem? Köszönöm. Ez milyen fa amúgy? Fenyőfa. Úgy. Fenyő. Hát de lelökni. És Ja, vele- szó Ádám milyen szépen meghalt. Mi van ne? Ugye most ott menősködik. Két fut! Lugom a gyerekek, most az életemért harcolok, és én nyertem. Na ezt videóban muszáj volt megörökíteni, hogy én milyen szépen harcolok. És kék csapat ágyát ki is ütötték még hozzá, hát azért, mert én megöltem a full szetteset. Most megnézem, hogy milyen cucca volt, és ami neki jobb volt, azt átadom magamnak. A többit meg neki adom Szuádámnak. Hát igen, 80-sa volt, szóval az kell nekem. De viszont volt egy aranyozott kardja, ami nekem is ott van. Ádám, gyere haza, kapsz egy szettet full ingyen. Nem kell. Akkor elteszem a TikTok chestbe, ami hát nem Tőlem nézzeket az ellenségeket. ugye ebben a TikTok chestben nekem vannak cuccaim. Ugye kell nekem respekták, amiből van 64. Azok nem mi vagyunk, szóval ezt már simán nyerjük, már csak egy sárga van, hát igen. ezt jó Ide is- adod azt a cuccot mégis. Ott van a chestbe abban, és csak be tudom érte nyúlni. Már látom, hogy már csak egy sárga van, azt pedig kinyírjuk, és meghalt. Hát igen, nyertünk kisgyerekek. Kaptam két ritkát, nem tudom mire, de hát az ennek, hogy nyertünk. Na hát ennek a videónak vége is lenne. Nagyon szépen köszönjük, hogy velünk tartottatok. Én Domiox voltam. Sziasztok! Sziasztok!